Na hát megérkeztünk a körforgalmunkhoz. Filctollal fogok rajzolgatni, és megpróbálom elmagyarázni, hogyan is használják a körforgalmakat. Ugye egyértelműen a körforgalomnak a használata olyan értelemben, hogy Magyarországon is, hogyha mondjuk látunk egy útjelzést, ez a körforgalom, akkor ugye mindig innen számoljuk, tehát innen érkezünk. Én azt gondolom, hogy ebbe semmi újdonság, semmi érdekesség és veszélyes dolog nincsen. Beszéljünk arról, hogy mi is történik a körforgalomban. Ugye innen érkezünk, tehát ez nagyon fontos, hogy gyakorlatilag ugye ebben az esetben innen érkezünk, ellentétben a magyarországi körforgalmakkal. Picit állítunk a kamerán. Na, azt hiszem, most már jobb lesz. Tehát bal oldalon érkezünk. Ugye ami nagyon fontos, hogy Angliában aki jobbról érkezik, annak van elsőbsége. Tehát gyakorlatilag itt ugye, hogy bal oldalon vagyunk, itt a jobbról érkező közlekedőknek van elsőbsége. Tehát ezért mindig jobbra kell nézni először, akár gyalogosként, akár kerékpárosként, akár autósként. Tehát a veszély az mindig jobbról érkezik. Na, tételezzük föl, hogy érkezünk a körforgalomba, és balra szeretnénk kanyarodni. Erre. Oké? Érkezünk az autóval, nagyon fontos, hogy a baloldali sávban, legszélső sávban kell érkeznünk. Tehát itt érkezünk a baloldali sávban, és ide érkezünk meg az autónkkal. Oké? Ami nagyon fontos, hogyha baloldalra megyünk, ugye tulajdonképpen a körforgalom egyébként nem más, mint egy kereszteződés, egy sima kereszteződés. Tehát az a nagyon fontos, hogyha megérkezünk a körforgalomba, és azt mondjuk, hogy hát balra akarunk menni, ugye a navigációs rendszerek azt fogják mondani, hogy forduljunk balra, menjünk az első kijáratnál. Ez az információ, két információ ugyanazt jelenti, csak két különbözőféleképpen. Tehát, ugye erre akarunk menni, ebben maradtunk, balra fordulunk, bal szélső sávban érkezünk, és balra indexelünk. Oké? Tehát nagyon fontos, balra kell indexelnünk. Mi történik a jobbról érkezőknek? Ugye innen jönnek autók, mindenféle autó itt várakoznak. A következő történik, nekünk, a jobbról érkezőknek mindenkinek elsőbséget kell adni. Teljesen mindegy, hogy ez a legbelső sávba megy, teljesen mindegy, hogy a középsőbe, szélsőbe, teljesen mindegy, esetleg az autó itt van belül, indexel jobbra. Nekünk egészen addig kell várnunk, ameddig ez az autó elhaladt előttünk. Oké? Tehát én azt mondom, hogy semmiféleképpen ne kockáztassunk, hogy mondjuk itt van az autó, és úgy gondoljuk, hogy mi már mehetnénk, nem menjünk. Megmondom miért, mert mi mondjuk elindulunk innen, ez az autóvezető meggondolja magát az utolsó pillanatban, és kijönni, és gyakorlatilag itt történik egy baleset. És mi lennénk a hibásak, mégpedig azért, mert nem adtunk elsőbséget a jobbról érkezőnek. Tehát amíg valaki a körforgalomban van, és nem haladt el előttünk, én semmiféleképpen nem mennék. Jó, tehát ezt vegyük nagyon fontos, nagyon komolyan, hogy a jobbról érkezőknek elsőbsége van. Mi történik akkor, hogyha ez az autók, vagy ezek az autók messze vannak? Tehát gyakorlatilag, hogyha nem zavarjuk azoknak az autóknak, ezeknek a közlekedés azzal, hogy mi kikanyarodunk, tehát nekik nem kell elassítani, vagy bármi ilyesmit csinálni, akkor nyugodtan elmehetünk, kikanyarodhatunk. Illetve, ha itt valaki megérkezett és várakozik, ugye, hogyha arról beszélünk, hogy ez egy nagyon kis körforgalom, akkor meg kell várnunk, hogy ez az autó elmenjen. Oké? Tehát megint a jobbról érkezőnek elsőbsége van. Abban az esetben, hogyha ez az autó tőlünk nagyon messze van, és simán el tudunk kanyarodni, addig, amíg ez az autó elindul és ide érkezik, akkor nyugodtan mehetünk, tehát azért arra nem kell várni, hogy a körforgalom abszolút üres legyen, és a égvilágon sehol ne legyen a környéken autó. Tehát ez azért csak értelemszerűen. Jó, tehát megbeszéltük, hogy kinek hol, mikor van elsőbsége, kinek kell elsőbséget adni. Van egy olyan kérdésünk is, hogy ugye egyszerre érkezünk egy másik autóval, van mellettünk egy autó párhuzamosan. Mi történik ebben az esetben? Az égvilágon semmi, hisz senkinek nincsen elsőbsége. Tehát nincs olyan szabály, hogy aki jobb oldalt van, az mehet előbb, aki bal oldalt van, az mehet előbb. Semmi ilyen szabály nincs, a két autó mehet egymás mellett. Az a lényeg, hogy mindenki tartsa be a szabályt, hogy a saját sávjában maradjon. Jó, tehát ezzel nem kell foglalkozni, hogyha valaki jobb oldalt van, ebben az esetben nincsen ilyen, hogy valakinek van előnye, vagy nincsen elsőbsége.
Nos, balra akarunk kanyarodni, megbeszéltük, balra indexelünk, megnéztük, nem jön jobbról senki, illetve ha jönnek, azok még messzebb vannak, itt az autók már elmentek. Tehát akkor mit csinálunk? Elindulunk szépen, és balra az első kijáratnál kimegyünk. Nagyon egyszerű, ez a legegyszerűbb módja, ahogyan a körforgalommal tudunk közlekedni. Oké? Tehát ez volt a balra kanyarodás. Nézzük meg a következő esetet. Azt mondjuk, hogy ugye megint innen érkezünk, egyenesen szeretnénk tovább haladni. Ugye ebben az esetben azt mondjuk, hogy egyébként a második kijárat, ez az első, ez a második. Mi történik ebben az esetben? Ugyanúgy baloldalt érkezünk. Többet nem beszélek arról, hogy kinek van elsőbsége, hisz azt már megbeszéltük. Baloldalt érkeztünk, mindenki elment, teljesen biztonságos. Ebben az esetben bemegyünk a körfogalom, baloldal maradunk, és a második kijárat előtt, tehát amikor elhagytuk az első kijáratot, itt indexelünk balra, és szépen kijövünk a körforgalomba. Oké? Ami nagyon fontos, ugye ha itt vannak mondjuk várakozó autók, akkor ha mi itt indexelünk, akkor félrevezetjük az autókat, mert azt gondolják, hogy mi itt szépen ki akarunk menni, és ők ki fognak jönni elénk. Gyakorlatilag mi okozunk balesetet, mert félrevezettük őket. Tehát nagyon fontos, hogy ha nem akarunk kimenni a körforgalomba, akkor ne indexeljünk semmiféleképpen balra, mert az azt jelenti a többieknek, hogy elhagyjuk a körforgalmat. Jó? Tehát a baloldali indexet csak akkor használjuk, amikor már tudjuk, hogy a következő kijáraton ki akarunk menni. Oké? Én azt gondolom, hogy elég világos. Ami nagyon fontos, úgy hívják, hogy lane discipline, tehát hogy megtartani a sávunkat. Ugye itt van mondjuk egy másik autó. Két autó érkezik, sok esetben a körforgalomban nincsen felező vonal, de én most berajzolok ide. Abban az esetben el kell képzelnünk, hogy hol lehet. Tehát ebben az esetben ugye elképzeltük, én berajzoltam ide, mi megyünk egyenesen tovább, oké? Ez az autó pedig jobbra akar menni. Mi történik? Egyszerre indulunk el, egyszerre lépünk be a körforgalom, ez az autó ebbe a sávba megy, mi pedig a szélsőbe. Jó, itt indexelünk, és elhagyjuk a körforgalmat. Ami nagyon fontos, nem mehetünk így. Nem keresztezhetjük a másik sávon. Mert megint csak, ha mi így keresztezzük a sávot, tehát elhagyjuk a mi sávunkat, és balesetet okozunk, az a mi felelősségünk. Tehát nagyon fontos, amelyik sávban megérkezünk a körforgalomban, körforgalomban, azt a sávot mindenféleképpen tartanunk kell. Jó, tehát megbeszéltük, egyenesen megyünk tovább. Ugye megérkezünk itt, és megyünk, index itt, és elhagyjuk a körforgalmat. Oké. Következő, jobbra akarunk kanyarodni a körforgalomban. Nem kell megijedni tőle, a következő változás történik. Jobb oldali sávban érkezünk, ez a mi autónk, és ahogy érkezünk, indexelünk jobbra. Jó, tehát amikor megérkeztünk már, akkor az index kint. Megbeszéltük, mindenki elment, vagy nagyok a távolságok, tehát beléphetünk a körforgalomba, és ebben az esetben, miután jobbra megyünk, egészen belülre húzódunk a körforgalom, és a legszélső sávon maradunk. Nagyon fontos, hogy ha már a körforgalomba vagyunk, mi nekünk van elsőbségünk. Senki nem zavarhat, senki nem dudálhat ránk, senki nem tolhat ki minket. Az a nagyon fontos, hogy ne indexeljünk rosszkor, tehát csak akkor indexeljünk, amikor már el akarjuk hagyni a körforgalmat balra. Ugye itt indexelünk jobbra, mert jobbra kanyarodunk, kvázi, tehát itt jobbra kanyarodunk, az index folyamatosan van, és maradunk középen körforgalomba. Itt, mielőtt elhagyjuk a körforgalmat, belenézünk a középső tükör bal tükörbe, nincsen mellettünk valaki, mert azért ugye itt is előfordulnak rossz csontok, akik itt mellettünk esetleg jöhetnek, tehát ha valaki mellettünk van, akkor se okozunk balesetet. Én azt szoktam mondani, hogy akkor csináljunk még egy kört, és a következő alkalommal menjünk ki. Tehát nem kell pánikba esni, ha valaki itt van mellettünk, mert sietnek. Ugye mi nem vezetünk olyan gyorsan, mert meggondoljuk jobban. Tehát ha valaki itt van mellettünk, nem kell pánikolni, kell még egy kört csinálni, és a következőnél kell kimenni. Jó, de most beszéljünk arról, hogy nincsen mellettünk senki. Megnéztük, motorosok egyébként lehetnek, kerékpárosok, meg más autó is. Megnéztük, hogy elhagytuk ezt a kijáratot, váltjuk az indexet balra, mert ugye jövünk kifelé, és gyakorlatilag elhagyjuk a körforgalmat. Körforgalmat egyébként el lehet hagyni a középső sávban is, de mi leginkább a balszélsőt javasoljuk, egyik sem rosszabb a másiknál. Azért jobb a baloldaliban elhagyni, mert hogyha elindultunk erre, előbb-utóbb vissza kell jönni, mert ugye
Angliában a balra tarts van. Tehát itt amennyire csak lehet, és amilyen gyorsan csak lehet, a bal szélső sávban kell közlekednünk, jó? Tehát próbáljunk meg bal oldalt elhagyni a körforgalmat. Jó, én azt gondolom, hogy ez is egészen világos. Tételezzük föl, hogy elrontottuk az utat, és valamiért vissza kell fordulnunk, tehát úgy hívjuk, hogy egy U-turn-t kell csinálnunk, és jövünk vissza a másik oldalon. Semmi különösebb dolog nem történik vele, jobb oldalt érkezünk, jobbra indexelünk, safe, biztonságos mehetünk, bemegyünk a közepére a körforgalom, megyünk szépen körbe, karikába. Az utolsónál mielőtt ki akarunk jönni, tehát ezt elhagytuk, indexelünk balra, és elhagyjuk a körforgalmat. Oké, megint ami nagyon fontos, nem itt kezdünk el indexelni balra, mert ez azt jelenteni, hogy mi itt el akarjuk hagyni a körforgalmat. Jó? Tehát ha indexelünk, akkor a többieknek azt jelenti, hogy mi el akarjuk hagyni a körforgalmat, és ha valaki mondjuk itt vár, ugye erről beszéltünk, és látja, hogy indexelünk, esetleg elindul, és itt történik egy baleset, gyakorlatilag sajnos a mi hibánk, mert mi vezettük félre az indexel. Jó, tehát én azt gondolom, hogy elég egyértelmű és világos. Fontos, tényleg nagyon fontos, hogy a lane discipline, tehát hogy tartsuk meg a sávunkat. Ami nagyon fontos, van ugye néhány mini roundaboutunk is, pár szót váltunk arról is, semmivel nem különbözik egyébként, a lényeg ugyanúgy kell használni, beszéljünk arról, hogy most ez a mi autónk, tehát ha jobbról érkezik egy autó, akkor ennek az autónak teljesen mindegy, hogy merre van, elsőbbsége van. Ugye mini roundaboutról van szó, tehát nagyon közel vagyunk egymáshoz, itt nem kérdés, neki elsőbbsége van, jó? Tehát őt előre el kell engedni. Beszéljünk arról, hogy ő nincs itt, minden rendben van, tehát balra akarunk kanyarodni, balra indexelünk, kimegyünk az első kijáraton. Oké? Egyenesen akarunk menni. Mini körforgalomról van szó, tehát érdemes nagyon lassan menni. Én 2-esnél gyorsabban nem mennék semmiképpen, például ha egyenesen megyünk, mert ugye nincs itt senki, biztonságos, elindulunk, és az első kijárat után nekünk ugyanúgy indexelnünk kell, és itt ki kell menni. Csak azért, mert ha itt valaki várakozik, akkor mondhatjuk neki, hogy te mehetsz, mert én ki fogok menni, tehát neki nem kell várakoznia. Jó? Jobbra akarunk menni, ugye értelemszerűen indikálunk, tehát indexelünk. Nagyon fontos, nem így megyünk. Oké? Azért, mert a mini körforgalomnak a közepe lapos, és csak festékkel van jelezve, az nem azt jelenti, akár ha megyünk egyenesen így megyünk, vagy ha kanyarodunk így megyünk, az tulajdonképpen a nagy autóknak, teherautóknak, kisbuszoknak, buszoknak van úgy, mert ők ugye nem tudnak szabályosan körbemenni, tehát ők használhatják a közepét. Mi személyautóval nem. Tehát ugye jobbra kanyar, szépen megyünk erre, indexelünk, itt indexelünk balra, és kijövünk. Jó? Jobbra kanyar, én javasolnám egyesbe, mert annyira sok a munka a kormányzással, hogy szerintem jobb egyesbe csinálni, annál jobban tudjuk biztonságosan tartani az autót, és tudunk időben indexelni. Oké, ugyanez lenne a U-turn-nél, tehát hogyha visszafordulunk, indexelünk jobbra, megérkezéskor, és itt tartunk balra, jövünk erre, itt indexelünk balra, jobb indexet ugye átadjuk balra, mert mondjuk, hogy kimegyünk, és gyakorlatilag visszajövünk. Na, tehát én azt gondolom, hogy egyszerű, mindenféleképpen nagy figyelmet igényel. Tehát én azt gondolom, hogy mindenki próbáljon meg a legbiztonságosabban vezetni, semmiféleképpen ne kapkodjon. Visszaállítom a videót magamra, közben hogy látom, hogy hol helyezkedek el. Tehát én azt gondolom, hogy ez a lényeg, hogy óvatosan, lassan, megfontoltan, itt sokkal türelmesebbek az emberek. Tehát itt azért nem kell attól félni, hogy nyomják a dudát, tolakodnak, tehát azért itt más egy kicsit a közlekedési kultúra, tehát én azt gondolom, hogy igazán félni semmitől nem kell. Ami nagyon fontos, hogy ellentétben a magyar közlekedési renddel, itt annak van elsőbsége, aki balra élesen kanyarodik. Oké? Tehát, hogyha olyan helyzet van, hogy két autó kanyarodik egy utcára, mondjuk főútról beszélünk, akkor itt annak az autónak van elsőbsége, aki élesen kanyarodik balra. Jó? Tehát ezt még érdemes figyelembe venni. Egyébként ami még segíthet az Angliában való közlekedésnél, hogyha figyeljük az előttünk lévő autót, hogy ő merre megy, hova tart, hogyan, ugye, amit említettem, balra kell tartani, tehát mindig az út bal oldalán kell lenni,
és hát ennek megfelelően kell vezetni, jó? Én azt gondolom, hogy hasznos információkat adtam, remélhetőleg ti is, vagy hát önök is úgy gondolják. Ha bárkinek további kérdése van, nyugodtan meg lehet engem keresni telefonon, e-mailben, bármilyen formában, mindenkinek állok a rendelkezésére. Mint említettem, oktatóként dolgozom, tehát a Közlekedési Minisztérium által vizsgáztatottan, tehát ami azt jelenti, hogy mondjuk a 100 jelentkezőből 7-en tudják elvégezni ezt a tanfolyamot, és 7-en tudják megszerezni a képesítést. Ebben benne vannak az angolok is, nem csak magyarok, tehát és külföldiek. Közben szállítmányom érkezett, így el is köszönök mindenkitől. Kérek mindenkit Facebookhoz, IVIF-hez adjanak hozzá engem, és akkor minden információt meg lehet találni. Jó? Sok sikert és balesetmentes vezetést kívánok. Minden jót!